Nem kell tökéletesnek lenned ahhoz, hogy szeressenek az emberek. Mindenki a tökéletességre törekszik. Arra törekszel, hogy megfelelj mindenkinek. Tudom, hogy mindenkinek van családja, mindenkinek van édesapja, édesanyja, de ha egyetlen egy embernek megfelelsz az életben, akkor a körülötted lévő dolgok simán fognak működni. Egyetlen egy embernek kell megfelelni az életben, azt még te saját magadban. Ki vagy békülve önmagaddal, és benézel a tükörbe, és azt mondod, hogy igen, elfogadtam azt, aki vagyok, azt, ami vagyok, akkor nem lesz probléma az életedben. Kedves, aranyos, jóképű, csinos ember vagy, akinek szép lelke van. Nincs szükséged arra, hogy XY jelentéktelen ember, vagy negatívat, vagy pozitívat kommenteljen rád. Vagy olyan jelzők kell. Dobáljon olyan ember, aki azt se tudja, hogy ki vagy. Próbálj meg a saját utat járni, és ne azt az utat járni, ami mindenki már áthagyott, és megbukott. Menj végig azon az egyetlen úton, amin csak te jársz, és csak a siker van előtte. Lehet, hogy sem azt mondani te, de ezek tények. Légy büszke magadra, mert minden egyes nap, amit végig csinálsz, az hatalmas dolog.